Dobok goldot. Ó, Itt van milyen gold. megható. Ó, van pisztolyom. You have. Mint Yes, a, you olyan, have. ez Amerika szimulátor. Ja, igen. Van mindenkinek pisztolya. Igen. Bú, el ne roncsd. Nem rontottam. Van szárnya. Ha fegyverrel érdemes lőni, ha már itt a kezedbe adták. Hát én lőttem, belőttem egy 3-at, aztán opszali felleszettem. Miért ér el? Én meg miért nem érem előtt? Mert neki mása van, neki, Mi a... Ja, neki más, neki neki ilyen rifle-je van. hosszabb. Neki rifle-je van. Hosszabb. Hosszabb, neki hosszabb. Neki hosszabb. Azért ér el. Na várjál, én is veszek egy hosszabbat. Nekem nem jut hosszabbra. Neki hosszabb. De miért hosszabb Évapó. neked? Érted? Évapó. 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 Évapó.